Jó reggelt, fiúk, lányok! Szia Hulk, szia Scorzi! Mi a helyzet? Hogy vagytok? Egy csodás reggelen? Ugye 20 szintűek vagyunk, haló? Mi van ma? Csütörtök? Ja. Folytatjuk tovább a Harry Pétert. Hogy utána igazi varázslók legyünk. Végre. Pörög a meló? Nyomod húg? Let's go. Én is meg ébredezek. Nem régen keltem. Hát jó, már egy órája kb. Ja, már több mint egy órája. De... még szűrcsörgetem itt a monsteremet. Anyám kínja. Ott itt léptünk ki utoljára. Ezt már kinyitottuk. De ja. Csörögyel! És te hogy a fenébe vagy fenn ilyen korán akkor? Ha azt nem érted, hogy én hogy vagyok fenn ilyen korán. Hol van? Sebastian! Jövök, drágám! Sebastian! Handy resource indeed. But surely those were curdled. Ez miért kékült be, amikor már ki van nyitva? Ha. Mindegy. Hiszed vagy sem, Hawk? Szerintem nincs a reggel 8 korán. Over here. Sebastian az elment. És utána visszajött. 6 kerültem, hogy ki voltam ütve. Ruhástól, ha 7-kor aludtál, én tegnap 11-kor aludtam el. Sebastian, Mennyit alszol te? It has. 8-9. Glad you received my owl. I have something to show you. first, let me thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Undercroft. This way. Megköszöntük Sebastiannak, hogy segítette elbújni. There's a secret passage just here. It's well disguised. Ja, érthető. Most nekem kell enterelni? Oh, wow. Honnan tudom a jelszót már is? A Sebastian nem mondott semmit. Értem, hogy Sebastian szeretne velem egy szekrénybe lenni. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. Ha. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister. Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. Arra beszélt a csávó, hogy tesójával játszottak itt gobtot, ugye az a büdös golyós játék. De gondolom valami történt a tesójával. Mert mondta, hogy mit nem adhatna azért, hogy megint kikapjan tőle. I think I've seen Ominous in potions. Or was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse Kiderült, it. hogy Ominous egy His wand seems almost vakvarázsló. sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place?
No, someone in his family knew about Reggel it. 10-kor kelés az luxus. Gaunts are Ja. full of secrets. Átérzem, Nyugi Hók. I've never heard Annyira boldog anyone voltam, else amikor speak of it, megláttam a and I've certainly báros never seen beosztásomat. anyone else here. Reggel 10:30-kor Mention this to kezdtem, no one, especially és Ominous. hogyha He has sokáig no kellett love maradnom, lost akkor for his éjfélig family kellett a or bárba their lenni, és secrets. ennyi. És It's annyira jó special volt. to him. Understood. Mindig volt időm kialudni They ask you how you magamat. are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Francia ilyen One of the four ritka founders of hangos, ez Hogwarts. az Obsessed with blood status, most of és nem them. tudom, hol kell levenni. Ominous Majd... cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes. Arról and beszélnek, hogy even tök jó ide practice elbújni. otherwise forbidden spells. Meg előtte nem tudom, hogy mit mondtak, mert nem hallottam, mert megkérdeztek, hogy jól Like vagyok, the de nem blasting vagy jól. curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Nem hangzik Sounds like a veszélyesnek. dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught. Most not megtanítják banned. nekem az To egyik be izét? fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Oké. Hát... Home office-ban megengedtem. Ugye anomália, de jó! Valaki lusta. Elrontottam. Hú! Nem sikerült. You're getting it. Ready to actually try it out? Confringo. Stick to the targets though. Confringo. Oh! Oh! Best to keep the undercroft intact. Have a go at those candelabras. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. That's it. I think I've got it. Well done. Thank you, Sebastian! Tudod, hogy mit fogok ezzel csinálni? Húzok rá egy pontot. Hogy minél többen amit el tudjak találni Confringóval. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Ha. Meghívott randizni a Pali. Nagyjából. Mert valószínűleg az izé is csaj is jön, de... Just let me know when, and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, Megél a we'll csaj! have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Nem tudom, hogy mi történt pontosan a csajjal, mert már nem By the way, emlékszem. What was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. I assume it's to do with what you told me. About the Portkey, and Gringotts, and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. I'm listening. Na, mondjuk ezt You must Sebastiannak az promise to igazat. keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right. I can see traces of ancient magic. Ancient magic? Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. Meglepődött, What's that hogy even mean? ősi mágiának a Honestly, I'm jeleit not látom. entirely certain.
All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, Igen, when amúgy you do igen. know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Mennyit When I szétszékel head to nekem? Feldcroft, I'll send you an owl. Igazából... Valószínűleg eldobtam véletlenül egy káposztát. Valószínűleg az lesz, hogy az 1-2-3 az mindig lesz, varázsspell. És... ugye nincsen több szétszénk, viszont egy incendiót azt meg ki tudok rakni, hogyha nagyon szeretnék. Mi? Essential. Ja, ugye mindent megtanultam kivéve ezt. Mi? Hogy ez az a lohomóra, amelyik eldobtam véletlenül káposztát, de most már 2 káposztát dobok legalább el. Szóval valamikor meg fogom tanulni a lockpickinget. Nekem ez egy remek kérdés, hogy mikor? Menjünk ki innen. Még van egy darab main questem. Miért fordult meg? Hello, Sebastian. Wait. You Omius! I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get Mekkora in egy there? gonosz ember! Actually, Megkérdezte, hogy hogyan Sebastian brought me találtuk here, meg. but he made it perfectly clear to keep quiet about it. That rat! You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Mekkora egy... Úristen! Megfenyegetett, hogy hogy az apja barátok a headmasterrel. Ugye a nagyfőnökkel az suliba. Mi? Nem kell You fenyegetni? didn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please, I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is De going nem to bírom a be fearful vakcsávot. about this. Nem bírom a csávot. Menjünk akkor az utolsó main questre. Spin. Úristen, milyen ronda! Imádom. Halló? Egy pillanatra beakadt a játék. Professzor Weasley-vel kell találkozni. Hoppá. A galleon's and a historian's uniform. It was brilliant solving those old treasure maps. Hali még mindig arról beszélget, hogy mennyire jó volt megoldani ezeket a treasure mappokat. Remélem, hogy Miss Weasley azt tanítja meg, amit szeretnék most, mert
away from prying eyes. Ment a ládában. Vagy pedig itt a fal. Ah, persze, hogy a fa. A szükségszobája. Tök jó, most akkor 2 titkos helyet is kaptam. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Köszi! Nem csináltam semmit! Shall we? After you, Professor. Nagyon boldog lett, hogy előre engedtem a vénycsontot. A kodnak akar valamit. What is this place? This is the Room of Requirement. A It only boom. appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor? The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You What? can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Az eltüntető bűvbej. Space F, flick. Elrontottam. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Melyik az Evanesco? Itt van. Excellent work. Oh. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's Hello! move on. Így lesz farmolni Moonstone-t! Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll Én azt, just hogy take a megtalálta a régi quick look at táskáját. this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Na, Revelio. loot! Unidentified back item. Revelio. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! Szegény bábú, vagy mi ez? Armor. Revelio. Valaki izémnek megmondta a szoba, hogy fürdenie kéne. Revelio. Na. Oké. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Kínai izé. Új évet akart valaki. What was that? Was
that a golden snitch? Egy arany snitch. Perhaps you should summon Revelio. your wits and find out. Nem tudok fűzelni, jól. Confringo. Oké. Kihozzuk itt. Beosonunk ide. Ó, oké, azt hiszem látom, hogy mit kell csinálnom. Meg kell húzni erre. Revelio. Utána be kell jönni ide, és meg kell húzni erre is. Később, amikor majd, nem tudom, a másik oldalról jövünk, akkor be tudunk oda menni. Amúgy hogy tudom azokat az izéket leszedni? Revelio. Ott fent van például egy... Meg ott fent is. Hát tippem sincs. Akkor jó. Tum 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 tum. Oké, megvan. Revelio. Szét van smurfelve a játék. Le kell húzni a táskákat már. Jaj, de jó, hogy lehúztam azt a táskát fentről. Egy unidentified legendary item. Na visszaadjunk a maradékért is. Egyszer. HP Potionnek mindig örülünk. És pedig ott van. Ez pedig egy kék kesztyű volt, ami rosszabb, mint az enyém, ami most van. Hogyan? Mindegy. Majd kitaláljuk út közben. Tam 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 taram tam. Ez mi? Zenélő vizek. Revelio. Nagyon spooky, nagyon scary. Valamit nagyon dobál a kis izé. Hello! Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Igen, én vagyok. Deke éppen átkutatta azokat a dolgokat, amik ide kerültek, azt mondta, hogy ő itt volt. Utoljára. Amikor másodéves volt a csaj, akkor találták meg ketten ezt a helyet. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need Ha, specifically arra beszélnek, hogy is a ugye a place where I can catch up on karakteremnek my schoolwork without distraction. szüksége volt arra, hogy The room can provide you with precisely that.
hogy a szoba mindig arra beváltozik, hát amire szükséged van. Focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need. És most el kell képzelnem, ahogyan szükségem van a szobára. Do the rest. Nem tudtam, hogy amikor benn vagy a szobába, akkor is lehet változtatni az, ahogy hogy néz ki. Ugye én csak az egyik játék alatt találtam. Vagy mi találkoztam vele az 5-nek, vagy a 6-nak talán az 5-nek a játékán. Átváltozott. You've given yourself quite a canvas to work with. Meg lettem dicsérve, hogy milyen szobát választottam magamnak, hogy dolgozzak rajta. Ahogy ez a legbrokenebb dolog az egész varázslónével. Azzal változik, amit akarsz. Amire szükséged van, ugye? One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Revelio. Szóval most tudjuk megtudni, hogy milyenek azok az izék. Ez nem... Király. Akkor már ki is, fel is vesztük. Ha halló? Kesztyűből van jobb? Nincs. Fejesből van. És van rajta egy valami. Hogyha láthatatlan vagyok, többet sebeznek a spelljeim. Sapka, egy igazi top 7-et találtam magamnak. Ruhából. Hogyha átkozott a targetem, akkor akkor többet sebzek vele. És ennyi. Jó reggelt, Mina! Én már aludtam! 11-kor elmentem aludni, és utána most keltem fel nemrégen. Hogy aludjak, amikor játszani kéne a játékkal, mert jó a játék? Ez 2.D. Jó reggelt, Fresh! Hello, hello! Szóval mindenki. Én egy órája. Már 1,5 órája. 7-kor keltem. De majdnem bealudtam, mert azt hittem még nem volt idő. Van itt loot? Nincs, de van itt fast travel. Amit nem unlockoltam valamiért, ami fura. Na mindegy. Ha. Hát, ingyen loot. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. 19 perce. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes. Na, most megtanítják, hogy hogyan tudok megcsinálni dolgokat. Megtanítják, hogy hogyan tudok varázsolni még jobban. Ami durva, mert mennyi ideje streamelek? Az elmúlt fél órában ez a harmadik spell, amit megtanulok, szóval lehet, hogy csak tolni kellett volna tovább a játékot. A main story-val, nem pedig side story-zni folyamatosan, de hát... Kit érdekel? Conjuring-ölni. Ezzel tudok bort csinálni a semmiből. Mondjuk inkább rumot fogok, de ez mellékes. You'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular szükségünk van különböző dolgokra, amiből tudunk majd csinálni dolgokat. Úgy, mint például, amikor csináltunk, potion csináltunk. While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. Miért mondja mindenki azt, hogy csak menjél vásárolni? Miért akarod magadnak megszerezni a dolgokat, amikor elmehetsz megvásárolni őket? I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite
deceptive. Na, meg lettem dicsérve, mert olyan dolgot kérdeztem, Go amire ahead and conjure the potions én alapban station feltételeztem, and mint potting gamer, hogy table. mi You ez. should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Na, hogyan tudok conjurálni? Conjuration? Conjure a potting table, conjure a potion station. Tables? Ezek decoration elemek. Rengeteg decoration elemem van. Small potion station, small botanic potion station, small electric potion station, small gothic. És azon feltételezem, hogy kell egy... Change color. Ha. Hát, lila lesz. Tudom valahogy rotétálni? A görgővel. Megcsináltam. Oké. Mi kell még? Ez mi? Semmi izgalmas. Potting table. Scientific potting table, botanic, electric potting, gothicot építünk mindenből. És ennyire tudjuk hozzárakni. Change color. Ez is legyen lila. Change visual. Meg tudom nézni a többit is. Ez elektromos. Ez a botanic. Használunk egy botanikot, és legyen piros. Ja, ha már potting table. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Tudok falra rakni már dolgokat. Ez mi? Dex for description. Egy per egy conjured. Az szerintem az izé. Ja, ezt már néztük. Ide még nincsen semmi. Ez mi? Scientific cabinet, botanic cabinet, electric cabinet, gothic cabinet. Ezeket megnézzük. Ugye ez a scientific cabinet, ez nem tetszik. Ez a botanic. Ez az electric. Ez pedig a gothic. Szerintem az lesz, hogy ide ezzel berakunk egy... ja. Oda berakunk egy botanikot. Mondjuk... F to change color. Nem tudom változtatni? Hogy tudom változtatni? Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Let's go, Dick! I will be sure to Opa. speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. Beszéltem volna többet az I shall izével. linger a bit Mindegy. longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Hogy ne? Egy pillanat. Csak... át kell egy kicsit rendezni a szobát. Tovább! Conjuration? Mi ez? Adott dolgokat a néni. Fogjuk a Potion Brewing Stationből a Gothicot. És... de tudjuk rakni? Nem fogjuk tudni oda rakni, mi?
akkor ide rakjuk. És igazából így szerintem feketébe lesz. Ja. Utána fogjuk a potit, botanic potitot. Mondjuk a... Úristen, új spell! Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Lerakjuk ide szépen a piros potit plantet, vagy a potit table-t, vagy mi ez. Utána, ezek még szőnyegek. Nem tudom ide lerakni. Aha. Látom a problémát. Really? Nem fér ide? Wow. Amúgy mi van még? Van ez a... Ez az elektrikes, ez meg a... botanik. Igazából egy botanikot ide rakhatunk a botanik elé. Tudom azt váltani a színét? Tudom váltani a színét is. Még meglepően nem sokat változik, de szerintem... Fekete, fehér, kek. Kék annyira nem néz ki rosszul. És így berakjuk ide, így. Very good. Váltsunk kolort. Ez lilába hogy néz ki? Ez a rózsaszín, ez a lila. Ez... Vagy feketébe? Lila, piros, fehér, sárga. Lilába ide rakunk egyet. Mert miért ne? Mink van még? Teleszkóp. Rakunk ide egy gotik lámpát. Haló? Hogy nem lehet közelépíteni az izéhoz. Az remek. Akkor ide rakjuk a gotik lámpát. Erre az oldalra egy gotikot. És erre az oldalra pedig egy botanikot. Furniture. Ezek a kabinettek, ezeket már néztük. Képek! Na! Valami... Ez milyen? Painting. Ha. Ezek ilyen kis képek. Ezek meg gondolom nagyobbak. Ezek az elejéről. Csajci támaszkodik. Csajci goblinokkal támaszkodik. Rabszolgamunka. Gyilkosság. Vele nem beszélünk, ő meg akar töletni. Nem vagy érdekes. Perry the Platypus! Nem, csak simán egy platypus. Berakjuk ide az üzé felé. Így. És utána simogatja az izét. Hát meghalok. Scientific sofa. Berakjuk a bejárat elé. Megnéz ki a legjobban. Amúgy ez az elektrik, ez tök jól néz ki, ezt tetszik. Még nem tetszik a színezése. Vagy piros, vagy lila lesz szerintem. Bocs, mi? Szerintem legyen lila. Hogy befakodtam elé? Oké. Umpa lumpa. Rakunk mellé izét is. Székeket is. Még valószínűleg ebből.
Rakunk ide 2-t. Ez ugye az izével. Annyira nem kell pontosnak lennie, mert... Ja, ez így jó lesz. Umpa lumpa dubadi-du. Ezek mik? Science table, botanic table, decorative, science table, bla bla bla. Gothic az nem jó. Ez az electric, ez annyira nem rossz. Ez a botanikus, ez nem tették, vagy pedig science. Science-nek hogy néz ki? Oké. Szóval... Igen, így. Oké. Mink van még? Üres asztal, meg kis asztal. Egy kis asztalt rakunk, szerintem a botanik az biztosan jól néz ki. Ide emellé, ez izé mellé. Botanik. Biztos, hogy nem. Mikor ezt meg kéne változtatni szerintem a színét. Így. Gothic. Így né? Nem érek rá. És itt mi van? Statue. Milyen statue? Ez egy madár. Ezt tudom rakni az ajtóba? Nem. Akkor nem fog tudni bejönni. Hát akkor jó. Umpa lumpa dubadi-du. Hát a karácsonyi meg a téli ízét még nem kaptam meg. Sajnos még nem tudunk karácsonyfát lerakni. De most már elégedett vagyok egy kicsit az izével. Van botanikus sarkunk. Mit tudok ültetni? Ültetünk egy 10 perc alatt lesz kész. És tudunk potion-t is csinálni, azt hiszem. Ja. Úristen, de jól néz ki ez az izé! Tudok be. 1 euros maxima potion. A többit nem tudjuk csinálni. A többi nem fontos. Mennyi a többi fontos. Na, taníts meg még egy. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Oké, azért mondom, remélkedtem benne, hogy már eleget gyűjtöttem hozzá. Még azután is, hogy átépítettem a félvilágot. Remélem, hogy azt tanítja meg, hogy hogyan tudok alkoholt csinálni. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Oké, legalább beleszámolja azt a wall decoration-t, amelyiket már leraktam. Rakunk virágot is. Be tudom rakni a... Nem. Arra gondolom nem tudok izélni. Rakunk. Addig. Oda egy virág. Ide a másik oldalra is egy virág. Így. És... Nem tudom. Itt tudok még ilyen képeket kéne rakni, mi? Rakunk egy kis képet valahova. Ha jól látom, már van alapból is egy csomó kép itt. Akkor már felszorunk még vagy 3-at. Shall we move on? Ja. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. Meg fogjuk alterálni. Már így szétkoncsugáltam a... Azt mondja, hogy meg tudom változtatni a kinézetet és a színét a dolgoknak. Tudjátok, amit ezzel alatt már csináltam? Mert sokkal fontosabb volt a... Halló! Oh, space. Click. F. Elrontottam. Space. Just aim your wand at any conjured item. Altering spell. Customize it. Wow.
padlót is meg tudom változtatni? Confringo. Hoppá. Ha. Hát ezek jó rondák amúgy. A falakat is meg tudom akkor változtatni? Oké, megváltoztatjuk az egyik kis képet. Change the color of an item. Okay. Size of an item. Most azok ez a fekete vagy. Melyik itemnek tudnám a méretét növelni vagy csökkenteni? Change size. Haló? Majd rá tudom rakni az asztalra, pici. Nem tudom rárakni az asztalra. Arra az asztalra sem. Annyira unalmas. Mindegy, te innentől kezdve kicsi leszel. Now you're ready for something a little more advanced. Nagyon You can idegesítettek use mi. the altering spell directly on the room's carpet. Try these new designs on the floor or balcony. Ez tetszik. Confirm. Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think? Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Deke thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Adj még egy spelt! Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Like something natural and earthly. Focus bands is on... Okay, cool moonlight-osat the szeretnék. room to feel as if it's being lit by the moon. Oh, sounds perfect. Let's go! Ha ennyire... Oh, haló! Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Persze, Indeed. az biztos közé. No matter Nézd a how jó much oldalát, time I spend most már meg here, tudom the room változtatni a always lakatokat, hogy manages to bejussak, nem surprise pedig külön fel kell oldanom őket, vagy ilyesmi, ugye? Amúgy mennyire vicces lenne, hogy meg tudod változtatni a lakatnak a kinézetét, de semmit nem érsz fel. Amúgy milyen baszó lett a szobám. Korzi... Mondd azt, hogy nem lett baszó a szobám. Közben lenyílik a plafon. Kaptam még több helyet. Majd amikor unlockoljuk a többi An even kinézeti bigger elemet. space. How did that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. That's cool. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely. Hát eléggé bájzóból használtam, amikor ilyen baszó szobát csináltam. Haló? Most excellent. Let's go! Most unlockoltam egy csomó dolgot, viszont srácok, el kell rohannom mosdóba, szóval egy pillanatos itt vagyok.
Na, visszatértem, srácok. Csak rohannom kellett egy kört. Quest. Oké. Ez meg mindig a kulcskeresés. Hát... majd ki kell mennünk ellenfeleket keresni. Unlockoltunk egy pár új dolgot. Medium round covering. Hát ezt mindjárt megnézzük. Jött egy újabb posta. Come and see me as soon as you can. I will return from a trip. Oké, visszatért a főni is. Lumpa lumpa dubadidu. Mindjárt megvan az izé. Goblin set, vagy én ezt nem tudom mi. Leprechaun armor. Haló. Ja, ez a legjobb. Na, így minden nézzen ki gótiknak. Király. Kicsit be van rendezve, majd egyszer talán átrendezzük. Egyelőre csak azt akartam, hogy itt is. Nézzék ki szépen gótiknek. Király. Ó, Isten ilyen. I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Actually, perhaps another time. Maradjon ez. Jó ez. Na most. Volt egy olyan, hogy használni kellett. Egy ilyet. Ennyi elég? Igen, király. Ez növesz egy egész növényt, haló? Oké, már csak egy mandragórát kell használni. Pont egy van, szóval csak több ellenfelet kell találni. Térkép? Umpa, lumpa, dupadidu. World mapra kimegyünk mondjuk. És elfeszrevelünk oda. Umpi lumpi, dupadi dupi. What are you up to now? Ezek? Csak feldugtam a talómat tölteni. Ki beszélt hozzám? Ja, az a csaj. Úgy biztos, hogy fogunk találni nagyon hamar izét. Ja? Rossz gombot nyomtam. Ellenfelet. Itt is van. 2 ellenfél szerintetek elég, vagy? Hello, Mr. ellenfelek. Kicsit álljatok már közelebb egymáshoz. Hoppá. Hát ez már nem lesz több ellenfél. Szóval menjünk keresni még egy adag ellenfelet. Shame you're so foul. Arra van valami? 1-2, tökéletes. Finance all finished. Őket nem tudom átváltoztatni. Áó! Hú, meg pont időbe ittem itt. Ott tényleg tudok ilyet is.
Hogy van? Ja, lenyomva kell tartanom. Oké. Melyiknek van több HP-je? Melyiket májtoljuk le a Justice-szal? Ez a legjobb dolog a világon, ez de dodge. Au. Mondjuk, hogyha béna vagy, akkor nem. Au. Na most elvileg akkor megvan az izé, menni kell beszélni a Csajszival, hogy megtanítsa a Wingardium Leviosa-t. Not Leviosa! Unlockoltam egy ilyet is. Ja, és akkor most már ez is elkezdhető unlockolni. Umpi lumpi dupadi duppi. Near a far wherever you are. Oké. Akkor most fast travel-elnünk a Hogwarts mapra, légy szíves. És nem oda kéne menni, hanem ide. És eléggé könnyű dolgunk van, hogy hova kell fast travel-elni szerencsére. Umpi lumpi dupadipi dupi. Bonjour. Madame! Garlic, úristen. Felállította. Mennyire boldogok az emberek. Még mindig dugnám a tanárnőt, do. How wonderful to see you again. Mindjárt tanulok tőle tanárnéni, csak... Ezt nem lehet elpusztítani. I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be Érik a Harry too. Potter D&D. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Na ezzel hiszem, hogy tartanék Harry Potter. Mondjuk van hozzá valószínűleg. De a srácokat nem hiszem, hogy ne nézgetná egy Harry Potter és D&D. A bit of concentration and a nice graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. Huss és pöcc! Én már ismerem ezt a varázslatot. Huss és pöcc! Boulders as though they were sprigs of sneezewort. Klik, balklik, space, jobb klik, balklik, space, F, T-t lett izélve. Meg pont most csökkentették le a srácok a D&D-t, amikor alapból a csatorna D&D-re van építve, de mindegy. Most már lophatok dolgokat Wingardium Leviosa-val. Feel free to practice Wingardium. Hol van? You're a natural. Nem lehet normálisan eldobni, hanem nyugodtan lerakja az izét. De unalmas. Halló, nem tudom ellopni kilométerekről az dolgokat. Feltételezem, amúgy nem nagyon van hozzá extra talent. Strict 7 kampány. Majd kampányt, ez külön előre írt kampányt, ezt nem hiszem, hogy tolnánk a srácokkal. Level 22-től kezdve tudok megtanulni dolgokat. Ó, ez mondjuk nem rossz. Perfect Protégóval dolgokat csinálok. Dark Arts-ot azt nem tanulunk, mert én ilyen
quirky vagyok. Itt pedig még nincsen unlockolva azok a spellek. Lumpa lumpa dupididu. Unlockoltuk egy pulcsit. Dun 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 dun. Biztos van amúgy Harry Potterhez külön írt dolog? Oh? Cool. I guess. Hogy állok a questekkel? Megint csak a main queston? Megint csak a main queston. Hát akkor bejelöljük, elkezdünk futni felé. Aztán... legrosszabb esetben találunk útközben még mellett fejquestet, meg dolgokat, amikkel lehet elfoglalni. És... Alia, unlockolnám már a lakatokat! Open junior! Open junior! Umpa lumpa dupididu. Valaki beszél a WC-be. Szerintem az nem a WC-be beszélt, hanem lejjebb. Itt van egy lakatos láda. Prof, megjöttem! I was hoping to see you. Cső, prof! Add már oda a könyvet! Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Például megtanultam, hogy 10 varázslatot. The common room told me about his great niece, Helen. His great niece? Yes, she used to be an Aura. Well, she took me to Azkaban to meet Aunt Thisbe. You went to Azkaban? Quite an experience, but you see, Hallod, mester! Tök sok minden történt, amíg nem voltál itt. Például elmentem Azkabanba. Elmentem Azkabanba! Richard Jackdaw. He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Mekkora plot twist lenne, hogy valami másik varázsló jött a mesterünk helyett vissza az izéből. Meg az izét. Elfordult. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Lehet beszélgetni a falnal, vagy én nem tudom, hogy az mi. To think it was beneath us all this time. Belegondolni, hogy egész végig alattunk volt, erről beszél a csóka. Ugye a mapping room. Ezek le tudok rakni egy vázát középre? Ó, most a professzor is látja ezt.
Jól néz ki, nem akarok hazudni. Ezek a csillagok? Nem feltétlenül, mert úgy tapossa el őket a professzor, ahogyan ezt nem kell. De akkor mit mappingel a dolog? A map. Ja. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. It's magnificent. Itt állunk egy térkép felett. Most csodálkozik rá a professzor, úgy látszik a nagy képekre. If only you were here to see this. Ugye most a feleségéhez beszél, aki meghalt azért, hogy tulajdonképpen elkerüljön hozzánk az izé. Visszajött Merlin! Merlin szakállára mondom. Hello, Professor Rackham. We've placed Yeah, the no, book it's on the Rackham. pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. Megmondták, The hogy nagyon jó potential and varázslója power van. of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Emlékszel arra az emlékre, amit ott hagytam a Gringottsban? You and your friend Charles spoke of the port key. Igen. And of trials you'd created for one who sees traces of ancient magic. Precisely. Yeah. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. Még csak most fognak jönni az izék, kihívások. Bodes well. Vagy a The próbatételek. trials were designed to Azt ensure beszéli a that the Pali, hogy power eddig and nem voltak knowledge we have kept próbatételek, eddig secret for csak so izé. long does not fall into the wrong Eddig csak hands. They will test your egy abilities journey volt, egy both utazás. innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials És have a much to teach you. trialok, ugye ezek It will a take time. tüzék, próbatételek, ezek azt fogják I'm nekik afraid we megmutatni, don't hogy have mit the csinálnak luxury arra a of time. varázsra. We have Ami- waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave Ugye most a your vault professzor at meg azt mondja Gringotts. Rész neki, hogy We may találkoztunk already egy be goblinnel, too aki late. This elkezdte is használni grave ezt az news indeed. ősi Young varázslatot. friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Lehet, hogy követhet engem Shall we have professzor a Fig, look? de hogy nekem kell megcsinálni a kihívásokat. I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Már It láttam looks valahol. familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. Azt mondja a Pali, hogy előre megy felvizsgálni a tornyot, aztán amint tudok, menjek. Szóval valószínűleg lesz egy csomó sidequest, amit megcsinálhatok előtte. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye.
Meglepő módon több van I'll abban a find you at toronyban, the mint... tower as soon as I can. Until then, be careful. And do not tell anyone where you're going. Vigyázzak, és nem mondjam el senkinek, hogy hova megyek. Szóval menjünk, beszélünk Sebastiannal. How would you like to learn the knockback jigs flipendo? Once you've completed the necessary tasks, come and find me in the greenhouse. Megint a greenhouse-os nénihez kell majd dolgokat menni csinálni, hogy tanítson nekem új izét. Grow and harvest fluxweed. De jó. Acquire 3 combat plants and use them simultaneously. Aj, de jó vagy! Megint mehetek vásárolni a It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated situation. But first, I will need you to complete a few tasks. Once you've done that, come and see me. Király. Szóval először is kéne a fluxweed magot szerezni, meg a maradék... Szóval megyünk Hogsmeade-be biztos. De neked mi kell? Balloons over Hogsmeade Station. Balloons around the Quidditch Pitch. Van egy olyan érzésem, hogy ezeket repüléssel tudom elérni. De mindenek előtt... Hogsmeade. Úgy is kell ide jönni, és oda menjünk a növényeshez. Mert kell szereznünk valamilyen seedet, meg valami másik dolgokat is. És hát, hogy a 3 kombat növényt azt meg könnyen fogom tudni használni egy kombatba. Kell vennem egy mandragórát és ennyi. Remélhetőleg van a csávónál mandragóra, mert hogyha nem, akkor lehet megölöm magamat. Ugye az ott a main quest, amit ott mutat. Hello? Welcome. Come on in. Nincsen. Nem, ezt viszont megveszük tőle. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. Look, sweet seed. Megveszünk mindegyik növénymagot. Igazából van rá pénzünk. Ez mi? És dolog, ami gyorsabban növényeket nevez. Valami ilyesmi. Sorry, de ezt nem tudom, én nem találtam még meg. Szomorú, hogy nincsen mandragórája. És nem tudom, hogy kitől tudnék venni mandragórát. Nem ezt akartam nyomni. Először is questek közül kéne... Hova akar vinni a toronyba akar vinni, mi? Ja, a toronyba akar vinni, természetesen. Ez mi? Ja, itt kell növényeket pukkantani? Valószínűleg. Mi? Ez is az izés popbalonos, ja. Szóval... Kell szereznem valahonnan egy mandragóra gyökeret. Lehet, hogy a legkönnyebb az lenne, hogyha elmennék ide, és beszélnék a dokinővel. Vagy dokinővel, a Professor Garlickkal. Professor Garlic! Itt van? Ott van. Nincs véletlenül fölös mandragórája. Professor Garlic, a moment of your time? The plants are resting, so now's as good a time as any. I was Ja, lehet wondering, vele beszélni what made normálisan. you want to teach herbology? How lovely of you to ask. I've always had an affinity for greenery, so this situation is a bit of a dream come Hol true. találok mandragórát? After graduation, I was thrilled to be asked to step in for my old herbology professor. He'd had a slight accident, you see. Oh dear. Leharapták a A shame pöcsét. for him, but it worked out well for you. Well, he never cared.
really cared for the plants and they could sense it. Oh, you'd be surprised how perceptive a plant can be. At any rate, the trouble began one day when he cut into a wigan tree. Unfortunately for him, its leaves were hiding a bowtruckle. You may recall the marvelous creatures that resemble a twig. The little beast gouged the professor's eyes quite fiercely, but terrifying, I'd imagine. Likely for the professor, too. And that's when you took over as the herbology professor. Kikaparták a szemét az előző After 3 weeks at St. professzornak. Mungo's, my predecessor regained a tiny bit of his eyesight. He insisted on returning to the greenhouse. Within a week, he claims by accident, kicked a Chinese chomping cabbage, so it was back to St. Mungo's for him. That's almost comical. Fair bit of bad luck there, I'd say. Well, I felt awful for him, but I dare say I felt a bit more sympathy for the cabbage. Upon his discharge from the hospital, his indifference to plants had turned to utter disdain. He lost what little patience he had left with a particularly temperamental venomous tentacula and, well, his resulting leave of absence continues to this day. I'm glad everything worked out as it did, and that you're the herbology professor now. Very kind of you to Amúgy ők say. kapnak I do fizetést? love these Mennyi gardens pénzt and kaphatnak helping ezek my a students professzorok? grow. Lovely speaking with you. Have a wonderful day. Oh, and remember, be kind to your wigan trees. Legyél kedves a növényeiddel, ezt mondja. Megyünk, és elmegyünk a szükségszobájába. Hogy ledoztam, sincs, hogy hol van. A Requirements, meg a Mapping Chamber tudom megnyitni. Menjünk a Room of Requirements-be. Ültettünk olyan Fluximaxi növényt. Ráhányunk egy adag sarat. Empty pot. Incorrect pot size. Tudok nagyobb potot csinálni? Revelio. Nem ezt akartam, hanem ezt. Conjuring. Herbology. Medium pot kell neki? Valószínűleg medium pot kell neki. Vagy large. Melyik pot kellhet neked? Mindegy. Mi? Hello! Mindegy. Nem kéne játszani a játékkal, vagy mint hogy... Mi van? No? Kupácska. Ha. Nice. Szóval... Térkép? Nem, mert... Ide... És... Thompson Scrolls-ba kell menni. Azt hiszem. Aztán menjünk először a Thompson Scrolls-ba. Bonjour. Just let me know if there's something in particular you're looking for. Medium pot kéne.
Large pot. Potting table with a large pot spellcraft. With 2 large pot spellcrafts. Medium spellcrafts. Egy most elég. Ez. Nothing like finding just the right thing, is there? 3 spellcast. Mit tudunk eladni? A pleasure doing business with you. És úgyis el kell adni mindent. De azt hiszem most pont a legjobb set van rajtam, szóval... Medium potion station spellcraft. Potting table with 3 small pots. Mondjuk egy medium potion station, de akkor gondolom több potion tudok csinálni. Ja, miért is ne? Nothing like finding just the right thing. Meg 3 small potos izét. Let me know if there's anything else I can. Utána fogunk. Ez mi? Növény meg valami. Igen, most fedeztünk fel egy területet, itt vettünk most hogy 3 dolgot. Ide vannak dolgok. Menjünk a mapra. Menjünk a Hogwarts mapra. Secret Rooms. Room of Requirement. Umpa lumpa dupidi-doo. És aztán fogjuk. És ide a Herbology oldalra csinálunk egy... ez a 3 kicsivel, az már jó, de nekem most egy medium pot kéne. Lehet, hogy átrakjuk erre az oldalra. És ez is piros lesz. Ez pirosban néz ki valamire a legjobban. Na szóval... Shivering... A Fluxwidnek nagy kell! Remek. Szóval kell 3000 pezó. Valahonnan. Nem zavar minimálisan sem, hogy... Összes pénzem van éppen. Summoners match. Nem tudom mi az, de megyünk. Jaj. Útközben legalább kapunk egy kis pénzt. Valahol itt van egy side quest. Itt. Ahogy a Pali kihívott, gondolom, az invitó gyakorlatra. What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent, outside of Ronan's little lesson in charms class. Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? Very well. I'm in. Let's do it. Darabokra leszel kapva. Summoner's Court. The ever-changing game. Akio. Ha. Oké. Come on, Leander. Oh. Eléggé rossz voltál, Leander. Nem akarok hazudni. Halló, az miért indult így meg? Ne! Lucky shot. Akio. Csak 30. De lehet Leander átlöki az enyémet a 40-esbe. Nothing to it.
bad. Not bad. Akio. De neki sokkal jobb izéje van. Beosztása. All in the wrist. Itt el tudom húzni a kettő között. That was one for the ages. Well done. You beat me. Easy. Bit of good luck. That's all. Get good? Mina? Nem kell dühösnek lenni. Én kedves vagyok. Fine, you're good. Mit tettél? Biztos valamit I'll zabáltál. let the others know you're good enough to keep playing. Vagy azért, mert nem csinált I lost elég 7 régelést, Mina. matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Chin up, Leander. Keep practicing and you'll get better. I suppose you're right. I'll let the others know that your metal's been tested, and that you passed. Egyél valami ízét akkor. Pogácsát vagy valamit. Summoners match 1. Igen, pontosan. Az vitamintad. Még addig quest, másik questet csinálni, I guess, mert fluxfeedet nem tudok növelni, mert nem néztem meg, hogy izé. Megyek poppolni a poppelné valókat. Persze, hogy ne segítene. Ezeket a zizéket kell kipukkantani? És hogyan kell kipukkantani? Csak bele kell repülni, oké. Umpa lumpa. Hát... Összefogja, de tehát hogyha rosszul vagy, akkor ne iszé tegyél vitaminos dolgokat, mert tök mindegy. Már rosszul vagy. Onnantól kezdve már sírhatsz miatta. Most csak azért kell lenned, hogy legyen valami a gyomrodba, és ne hányd el magadat. Vagy nem kellett volna annyit inni tegnap este. A héjában van a vitamin, azaz. Hát figyelj, a vodkának valami aqua valami a latin neve, és azt pedig az élet vizére fordítják, szóval nem akarok hazudni. Engem nem győztél meg azzal, hogy de sok lufi van itt. Ahogy legkönnyebb módszer, ami másnaposságra szokott válni be nekem mindig. Hánytasd meg magadat, aztán le van róla a gond. Visszaettem az üzét. Visszaettem az üzét. Hol van a lufi? Igen, aquavite. Ezek nem azok a lufik, amiket nekem kellett volna. Akkor már kidurrantjuk, hogyha itt vagyok. Hogy még achievement is van érte. Challenge completed, poor balance. What do you mean? Ide akartam jönni. Felfázásra. Még több alkohol. Hogyha megnyugtat, én nagyon egyszerű ember vagyok. Pálinkát kell inni mindenre. Az jó.
Ha nem szereted a pálinkát, akkor marad a Jägermeister, sajnálom. Nem tudom változtatni a kinézetet a seprőmnek. Lumpa, lumpa, dupididu. Ja, itt van az utolsó luftballon. 99 luftballon! Brilliant. Vagy 99 sütők luftballon. Be tudok menni az izébe? Be tudok szerintem lógni az izébe, nem? Csak beenged lógni. Úristenek, beenged lógni. I mean, ha már véletlenül ide jutottunk... Ezt akartam jönni. Ha már véletlenül megtaláltuk ezt a helyet... Ez is begyújtja, király. Ennyi? Olyan, nem akarok menni. Mert nem fogok tudni aztán seprőre szállni, azt pedig nem akarom. Na feltételezem Roxfordba nem lehet csak úgy berepülni. Vagy igen? Akkor úgy látszik, csak Roxfordban nem enged berepülni a játék. Megnyugodtam. Amúgy igen, simán iszol vizet, az tökéletes, csak a gyengéknek való. Ha elég alkoholt iszol, ugyanoda jut. Csak szólok. Főleg, hogy olyan remek dolgokat iszol, mint például rő. Hogyan tudok leszállni? B. Umpa lumpa dupididu. How Bonjour. did you get on with those tasks? Rebellion. Király. Van még bármi a te szobádba? Persze, hogy van. Szét vagy lootolva, csak szólok tanárnéni. Ó, ott is van valami. Így is elkéstem, már 1,5 órája megy itt a stream. Ha lelőttem volna 1,5 órán belül, mert el kell rohannom, már buktad volna a streakedet. Tehát... Siki umpalumpa, azaz. Ahogy nem tudom, hogy jutott eszembe az eszem. Talán én adjál varázslatot. Wonderful. Persze, mert I trust you aludtam. became more familiar with your broom through the process. I did. Yes, Professor. Ezért taníts meg valamit, That's aminek good to semmi hear. köze a Keep it up, and perhaps seprűzéshez. one day you'll have a spot on the Quidditch team. Dehogy is, mert sose adják ki a Quidditch DLC-t. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. Glacius. Space, jobb klik, space, bal klik F. Space. Jobb klik. Space. Bal klik. Szét van tanulva a spell. És amúgy mi a helyzet, Stark, jól aludtál? Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it out into the A world. csapizati szalmi, ha minál vagy? Külön game lesz az, hogy ja, hát igen! Szeretnék még 70 eurót fizetni azért, mert izé... Mert miért ne? There you go. Catching on quickly. Hogy eldönt? Valószínűleg ez a spell jobb lesz izére. És ide meg visszarakjuk ezt így. I think you've learned its lesson, but do continue to practice as long as you like. Kinesthesia is a powerful learning tool. Level 2 vagy level 11-es lock? Az nem mindegy. Lehet, hogy izé, valami baj van a csapvizetekkel akkor, hogyha tejszi habize van. Mondjuk ilyenről még nem hallottam.
Honnan a pecsemből szereznek mandragórát? Még így is tök mindegy, mert izé... Van még másik harci növény? Vagy csak a mandragóra van? 1, 2... Ja persze, hogy pont 3 harci növény van. És akkor az can be used to reduce... Can be purchased... Ültetni kell őket. What's a funny size? Legalább ezt el tudom végezni. Let's go! Megyünk a Room of Requirements-be. Második, harmadik rész környékén is volt egy külön game-re. Ha, azt mondjuk jó. Nem tudom, én hol van a mandragórem? Mallow Sweet. Ja, hogy ezt még nem vettem meg. Miért nem vagyok gazdag, gecó? Jaj, nem zavar, hogy a növényes, tehát hogy a szexi tanár nénibe kerül a legnagyobb fejfájás. Tömex! Mi a helyzet? Mennek a nagy Hogwarts legasztik. Különbe üvöltöznek itt. De pont így érzek most, ahogyan Tom. Jelen pillanatban több mint 4000 pénzt el kell költenem a szexi tanárnénire, hogy megtanítson nekem egy varázslatot. Pay to win a játék! Legalább valami hasznos varázslatot fogok megtanulni tőle, vagy? Flipendo. Fejtetőre tudok állítani tőle embereket. Én állok fejtetőre mindjárt ettől a sidequest-től. Akiobá. Nem húz fel amúgy kicsit. És még mindig nem kommunikál. Nem tudom, hogy kell kinyitni még mindig a lakatokat. De mindjárt magamat lakatolom le. Aloha mútá. Minden mögé átlag. Love you so. Guardian love you so. Nem mozog a karakterem, na végre. Umpa lumpa dupididu. Love you so. Na, most már csak vizet kéne innod, és akkor még jobban lenne, képzeld el. Guardian love you so. Mekkorát rácsaptak valaki fenekére. Nagy valószínűséggel az enyémre. Azért élveztem ennyire. Szóval, most, hogy nem tudunk sidequestet csinálni, úgy látszik muszáj lesz a fő mission tolni. Nut-nut! Most elszpamelod az összes hangeffektet? Kipróbálod melyik izé? Melyiknek van jó hangja? Kell a word map. Kell a word map! Na végre. Ide kell menni. Nem azt mondom, hogy... Ja, hogy választhatom azt, hogy körbe megyek, vagy... itt van egy bolt. Te mit adhatsz el? Mindegy, menjünk oda fast travel-del. Mondjuk, hogy nem tudod el van ragolát. Say that again, I liked it. Nut-nut. Akkor is tudom. Ez... Inkább ne beszéljünk róla. Te, hallod? Te nem az a csaj vagy, aki izé? Te mi vagy? Are you in some sort of trouble? Nearly attacked by wolves, I was. Only just escaped with my life. I need to be better Attacked by prepared wolves, next I time. was. Could use some thunder brew. I don't Thunder suppose brew. a student like yourself would be in possession of such a thing? Nem.
I'm afraid not. I'd help you if I could, but I don't actually have anything with me. Well, that is unfortunate. I was hoping you'd be better prepared. A kurva! Hogy mennyire? Hú. Lehet feljelentenek a hatóságoknál, csak szólok, hölgyem. Azt mondja, hogy hát gondoltam volna, hogy te így jobban fel vagy készülve dolgokra. Te veled miért nem tudok beszélni? Miatted. Gyere ide! Gyere ide, te farkas! Hadd beszélgessek az izémmel. Na végre. Add el egy... Nem tudok, most jöttem rá, hogy nem behetnek. Van mandragórája! Yeah! Mit tudok eladni neked valamit? 90 gold. Oké, vissza fogok jönni miatted. Csak szólok. Azt a bogyóval kell... bogyóval kell játszani, jó van. Come, get over here! Gyere, jól csinálod. Annyira nem csinálod már jól. Mondjuk mindegy, mert meg... Oda lőj! Gyere ki innen a fal mögül, légy szíves. Gyere! Mozdulj már meg! Ez hogyan van ide beszorulva? Van egy ötletem, srácok. Tácsi. Halló? Oda bele. Halló? Miért nem mozog az Akióval ez a... Gyere már be ide! Na végre! Fájdalmas volt, mi? Ha nem húlt volna bele, bá! Közben valaki felrabbant a háttérben. Ki volt az? Ott van egy lufi. Úgy látszik, hogy itt is vannak lufik a környék. Ó. Na jó, megontalak. Hát... Meghaltak. Összeszedjük a lootjaikat. Utána felülünk erre. Valahogy lent láttam még egyet. Itt. Ott van még egy harmadik is. Ez mi? Oké, ezt mindjárt megnézzük, csak előtte most összeszedjük a maradék lufit. 19 lights of luft ballon! Mert a rég. Nyomod a réget! Rég! Rickerorian. Let's go. Unlockoltam még egy seprős. Halló, itt miért vannak ilyen sokan? Ha. Ja, hogy itt is vannak egy csomóan. Ez mi? Ez mi?
Oké, szóval most felgyulladt. Revelio. Igen. És most? Confringo. Most ennyi? Ez kigyulladt? Most már meggyújtottuk a nagy láncot, és ezért felgyújtanak mindent? Oké. Ez visszafordul így? Nem. Akkor lehet, hogy még van egy csomó ilyen valahol elszorva ezen a map részen. Revelio. Még körbenézzünk. Na és úgy látszik, hogy itt a mapnak a széle. Ja. A mapnak a széle? Ja, a mapnak a széle. Ah. Well. Revelio. Ó, itt van valami nagy és gonosz. Ezt megöljük. Mert most kiderül, hogy izé. Nem tudom megfagyasztani a river trollokat. Hoppa. Au. Elrontottam. Na szomorú. Nem azt mondom, hogy sokáig fogom ütni. De. Oké, most már emlékszem, hogy melyik gombat. Oké. Na szóval legalább tudjuk, hogy hogyan tudunk sokat sebezni a sorba. Hol van a boulder? Ez nem sikerült túl jól. Ja, hogy egyből visszaütöttük rá? Oké, szóval... Ez sokkal szórakoztatóbb volt, mint gondoltam, hogy lesz. Lehetnénk csinálni a sztorit. De... What az hang? Ahogy látom, parton ott.
Fel lett robbantva a fószer. Ó, azt utánam esett egy kicsit. Na szóval, te vagy a pleasant surprise. És feltétlenül ez az utolsó speedem. Ahogy látom, ezt lehet forgatni. Szét lett kapva a pali. Le lehet húzni? Vagy... Aha, úgy néz ki, hogy... Aha. Nem? Elforgatni se tudom. Lehet, hogy ehhez kéne az a forgatós varázslat, amelyiket ugye meg lehet olcsón szeretni. Dark Souls referenciák? Dark Souls referenciák. Mi lesz, hogyha begyújtom a Wolfire-t? Ha. Meg én azért is megpróbálom begyújtani azt a bonfire-t. Van itt. Hát jó. Jaj! 2 pillanat, csak gyújtozok! Mi történt itt fent? Farkas szétkapott egy embert. Gyere ide, Farki! Hadd segítsek egy kicsit. Szép volt. Lesz új Kung Fu Panda? Rávették Jack Black-et, hogy csinálja még egyet? Let's go. Not quite. I knew this before you were born. You can't stop us. Why can't I hit you? Szét lettek kapva. Loot. Let's go. Valami kaméleon ellen fog küzdeni. Amúgy menő hangzik, de már van egy kaméleon az izében, azt hiszem. Az animációs sorozatban. Mármint, jó, az egész animációs, de tudod mire gondolok. Kikövő változtattam valakit. Bonjour!
Now you're just getting on my nerves. Finger! It's shameful what you've done, Dad. Revelio. Rászörpintettem az izére. A piára. Van itt fent egy izé. Teleporter. Az neked, hogy lemásította a longot és megverte? Let's go! Na akkor az lesz a conclusion, hogy annyira izé... annyira különleges harci technikát használ, hogy... Megint macskát simogatok, bocsi. Hogy azért mert dagadt, azért olyan különleges harci technikát használ, amit nem tud könnyen lehamásolni egy gyík, és ezért fog nyerni. Itt vannak az alkoholisták. Miért ez most ez, hogy itt is lesz egy ember, akinek kell potion? Nincs. Akkor jó. Jó, egészségetekre. Revelio. Megint lufik. Szarvas. Már itt van mellettük a torony. Leszállunk itt. Hát úgyis nyerni fog Paul utána. De ő nem valami ultimate sárkány harcos most már? I'm glad to see you found your way to Pit upon Ford. Delightful place. Despite the little dust. Revelio. Szétkacsáztam a követ. Persze, hogy itt is minden házba be kell törni. Tiszta. Wow. Nem is tudtam. Ja, tényleg akkor volt csak a multimate, amikor... De akkor ott volt Sifu Mester is. Valószínűleg ő volt a 90%-a a dolgoknak. Találtam egy random notot. Hello. Do you have a moment? Yes, but just the one, I'm afraid. Running the shop keeps me rather busy. I'm the new proprietor, Indira Wolf. What do you have for sale? Mit adsz-e? Adjál el nekem mandragórát és boldog leszek. For? What the f... Ez mi? Unicorn hair? De nem tudom honnan szedtél unicorn és hajat, de very good. Ja, tényleg azért nem tudta pont megtanítani nézébe. A csí használatra. Azért kellettek a pandák hozzá. De a pandák se tudták megtanítani. Au. Ezek a kis...
Szét lett kapva a pok. Itt egy láda. Persze, hogy ide is be kell mászni. De ott lent van valami. 43 gold. Lassan megvan a pénz arra a mandragórára. Nem tudom felvenni. Mert harcban vagyok azzal a... Megérdemelted. Azért, mert miattad nem tudtam felvenni a lootomat. Az összes loot itt piklokra van építve. Na jó, elmegyünk, megcsináljuk a main questet. Vagy beszorulunk egy kavics alá. Over here. Miért reggel megyünk? Tesó! We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. Investigationnek számít, hogyha megalak mindenkit? No, it isn't. This way. I'd suggest we use the disillusionment charm here. Ahelyett egyelőre ezt használjuk, mert ez jobb. No sense in announcing our arrival. Confringo! Quickly now. Mi? Van normális stat májlik a játékban. Erre nem számítottam. Stay hidden and cast Petrificus Totalis. Well done. Time or other. There must be something here. Ramrock said so. Ramrock amúgy honnan tudja, hogy izé? There must be something here. Ramrock said so. Let's go. Unidentified legendary item. There must be something here. Ramrock said so. Ezt tudom kasztolni láthatatlanba? Oké, már láttak. Jó. Nem is volt feltűnő. Tehát meg tudom fagyasztani a hátsót és utána megfagyasztani az elsőt? Biztosan nem ilyen broken az izé stat mechanikában a játékban.
Oké, most mit kell investigálni? Hogy? Túl investigáltam ezt a helyet? Valószínűleg ide kell jönni. Ki ez a kobold? Ja, a Grimlock? Grimlock az a kobold, amelyik izé. Oké. Nem tudom, hogy hogyan kell oda bemenni. A Grimlock a fő ellenségünk. Ő az a kobold, amelyik ugye a karakterünk az izét tud használni. Ős mágiát látja a jeleit, meg izét tudja használni őket. És mint kiderült végül, Grimlock azt pedig fogja és az izét akarja. Renlock, bocsánat. Ugye ő pedig a gonoszra akarja használni ezt az ős mágiát. De már annyira tudja azt. Az illegális. Au. Az baj, nem tudom, hogy miért van elhasználva a spellem. Miért nézel hátrafelé? Au! Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Szóval, ja, annyira jól tudja használni ez a Remlock az izét, gonosz varázslatot. Ó, azt taníts már meg nekem, légy szíves. Ezt a gonosz varázslatot, hogy képes volt vele irányítani egy kártyát. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Azt mondta, hogy Barbara. Nem tudok bemenni. Barbara nem enged még be. I wonder who this is. With robes like that, it could be anyone. Segítség! Welcome to Sanbakar's Tower. Hello, Professor. Did you say Sanbakar's Tower? I did. Sanbakar's Professor Bakar is a Tower, keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he We're going to need to understand how Ale Ranrock's Kukarina. royalists Mi knew kuka... about a Mi? tower that Ale once belonged to a keeper. Kukarina. Ale Kukarina. Üdvözöllek a B csapatnál. Remélem tetszik, amit játszom. Éppen sztori volt. Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. Megmondták, hogy valami éjsi varázslat van, valahol el van dugva valami. Tudjátok, van egy titkos ajtó lent, amit véletlenül megtaláltuk valahogyan, mint ahogyan elő volt írva. Nem, de... Professzor! Te is meg előtte az alomórét! Near the entry.
Nézd már, megint megtaláltuk! Latina? Latina. Alle cocarina. Joker! Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. First real. Jó reggelt, jó reggelt! Na, örülök, hogy öröm hallani, Nigel. Hát látod, még csak most lett elég erős gépem, hogy tudjak vele játszani. Aztán lassan már mennyi ideje streamelünk? Sőt, már raktam bele 15 órát a játékba, és még csak most vagyunk a first trial-nál. Ami nem tudom, hogy jól vagy rossz, de... Ha. Nem lehet eltörni a vázat. Nem lehet széttörni semmit. Az illegális. Ezt? Ha. Hát jó. Az első triálom. Király, most már legalább tudok itemeket identifálni, ezen most már itt. Átmegyünk a portálon, ott egy láda, ott egy másik láda. Egy sál. Adhatnád a legendary dolgokat, mert ez jó izé. Jó sok pénzt ér. Fél, hogyha megnyugtatom, hogy Joker az elmúlt 2 napban 3 stream volt. Ez a 4. stream már ebből a játékból. Ha. What? Ezt akartam nyomni. Nincs egy környék előtt. Ha! Ez nagyon menő nézett ki, nem akarok hazudni. Ez egy láda. Mindjárt. Nyitoljuk a ládát. Meg akkor már aktiváljuk egy pillanatra. Rám lett ütve, rácsaptak a fenekemre. Ja? Nem. Őszintén szóval nem tudom, hogy ki volt itt és ki nem. Szövagot. Igen, szerintem még nincs jól lakolva. Elnézést sapka. Nem tetszik. Itt van a leprikon sapka. Egyébként szerintem Mihának van egyedül unlakolva a szavagot. 40, 51. Utána az a legnagyobb. Hello there! Hello! Nem ez. Kikapcsoljuk a... Nincsen még ízéssellem. Ja, de van. Ez nem néz ki ennyire jól. Hogyha valamelyik sá volt, amit tetted, csak nem ízés volt. Na mindegy. Nem akarok sálat hordani. Akkor csak nekem nincs? Szinte ingyen odaadja a lót. Az király, csak le kéne töltenem a játékot megint. És előtte fel kéne töltenem vagy 3 streamnyi. De jó, hogy elfelejtettem, hogy megint van, mindegy. Tehát, hogy le kéne töltenem 3 streamnyi, vagy fel Harry Pottert. Szépen lassan el lesznek összegyűjtve a dolgok. Mindjárt menjünk tovább, srácok, csak idegesít, amikor az inventorim tele van felkiáltó jelekkel. Több targetet tudok lefagyasztani? Ó. Annyira nem izgat.
Na, most már egyre érdekesebbnek hangzik az, hogy húzzak stealth-et. Király. Ja, igen, már megnéztem, Joker. Amúgy ez amit küldtél Discordon, az minden Discordunkon ott van izéként. Már nagyon régóta. Mi ez? Soundboardon. Kezdek egyre több dolgot felunlockolni. Vamos! Na, még mindig betegek a gyerekek, Liglog? Vagy nem neked voltak gyerekek? Betegek a gyerekek? Azt hiszem neked voltak. Na, tácsizzuk meg a varázs dolgot. És most harcoljunk minden ellen. Nem tetszik az a... Oh! Megjöttek a... Áó! De jó, hogy pont a heavy attackomat izélte. Lefejeztem a saját kártyával. These look familiar. Nem tudom kikapcsolni. I made an oopsie. Ó, nem kell kikapcsolnom, jó van. De ezen keresztül mi van? Egy láda. Oké. Oh. Először is oda. Így. Jó. Ne! Aj. Véletlen volt. Ho-ho! Szia, Spy! Mi a helyzet? Itt bent más van? Ó, hogy itt vissza tudtam volna... More
More statues. Or statues. Ezeket nem tudom viselni, nem? Ja, ezek túl nagyok ahhoz, hogy szétfőzzem neked. Au. Az nagyon szomorú, így is elbuktam volna az üzemet. Au. Egy megvan. Au! Az illegális, csak szólok! Azért beléd vág a villám. Úgy döntöttem. Not making this easy on me. Revelio. Van valahol loot? Nem látok. Még mindig visszaállnak ezek a... What the? Látszik, nem? Oké. Ezt miért tudom ide húzni, vajon? Miért jó az nekem? Feltételezem, nem véletlenül raktak ide egy moving platformot. Lehetséges lenne, hogy aktiválnom kéne egy ilyen piros oldalt, hogy tudjam, hogy hova kell húzni ezt a platformot. Halló? Na jó, rosszul érzem magamat. Na, ezt unlockoltam a karakteremet. Oké, nem. Jaj, egy pillanatos itt vagyok. Srácok, árulnak mosdóba.
Na, haló, visszatértem. Mi helyzet mindenki? Kicsit hosszabb ideig tartott a WC szünet, mint gondoltam. Szóval találjuk ki, hogy itt mit kell csinálni. Revelio. Csoda van! Eddig ez miért nem volt itt? Mindegy. Seems I ought to explore this archway from both sides. Ó, hogy itt így nincsen itt a izé. Várjál. Ugye, hogyha ebből az irányból megyek be, akkor itt van a... Aha, csak át kell húznom rajta a cuccot most már. Oké. Ezt ennek a túloldalára kell húznom. Így. És ott egy láda. De hogyha visszajövök erre az oldalra, ráfutok ide, akkor ide tudom húzni magamhoz azt. Fel tudok rá ugrani. What did that burst of magic change on both sides of the archway? Something must be different. Oké, akkor újra gondoljuk a dolgot. Szóval itt látszódik az az izé. Itt fel tudok futni rá? Jó, itt fel tudok menni lépcsőn. Oh. Másik lépcsőn is fel tudok menni? Rájöttünk. Changes when I move in and out of the archway. Unbeatable Quidditch Globe. Legalább most már vannak Quidditch kesztyűjeim, de még izéim nincsenek. I'll never get used to these floors. Valamiért mozog a padló. Rebellion. Nincsen más loot? Nincsen más loot. Mondjuk ez nagyon menő, hogy ahogyan megyek lefelé, úgy megy lefelé a padló is. Ez nagyon szexi ez a padló. Nem reparozni akartam. Nagyon harcolni kell egy lovag ellen, ahogy látom. Oké. Ez de szomorú! Nem tudok dodge-olni, mert rossz gombot nyomok. Megsebeszik. Oké, 1 minut.
Áó! Nem ér, hogy lecsalja és leköveti azt, hogy hova ugrok. Ne! Hú! Gyere ide! Lightning! De ez illegális! Hogy kapva? Akarom az elsőre. Verlót. Nézd meg a money. Mi? Miről beszélsz, Pály? Meglette a money? Oké. Oké, tudom miről beszélsz, hogy tudom, hogy milyen pénzről... Tudom milyen pénzről beszélsz. Kettő pillanat, és nézem. A 15-öt küldtél? Ja. Megjött a 15. Nem is tudtam, hogy ez a teljes neved. Haló? Nem azt mondom, hogy ez az intended dolog, ez nagyon jó, hogy leszakad alattad a padló. Lehet oda meg oda is húzni. És a láda a környéken nincs. Hogy alapból így kellett volna átjönni, hogy látszik. De nincs láda a környéken, nem mondd már! Hogyha teljesen odahúzom magamat, nem tudom arra tovább húzni. Nem úgy néz ki. Akkor jó. Mivel játszódj? Epres, találj valami jót. Tudom, hogy nem tőlem kérdezted, de... Healing potion. Játsz Hogwarts Legacy-vel. Az csak jó lehet. Ja, kinyílt az ajtó. Azt hittem, hogy beugrattak meg én. De nem most miért kell mozognia? No, meg a 20-as kombó pont meg volt előtte. Aj! De
de is azt ide, hogy... Az remek. Na akarok hazudni, nem zavar kicsit sem, hogy a kis csávót elpusztítottak, amikor a nagyokat is sebeztették volna. Mert úgy gondolta a játék, hogy igen. Now. Megnyomtam a dodge-ot, csak szólok játék. Hol a másik megfiú? Meghalt a másik, de jó. Szét lett villámcsapva. Oké, ezt nem lehet blokkolni. Au. Ezt elrontottam azt az olcsot. Belecsapunk a villámmal. Á, elrontottam a dodge-ot, túl korán dodge-oltam. Volt! Mi? Mi van? Nem.
Most láttam, bibibi. Nem fogsz még egyszer eltalálni egy képességeddel se. Elrontottam a dodge-ot, mert valamiért nem feltöltöm. Mindegy, meghalt. Elsőre! Megvan az első triád. Na, mit ragasztatok? A sütőd. Get good, spy. Rebellion. Papkamad is. Főleg. Another pensive. Adjál lootot. Amúgy mi ez az óriás ember itt? Haló? Miért érzem azt, hogy ez régen mozgott? Megszirattam a palét. Meglátszott, olyan gyönyörű vagyok, hogy bekönnyezett. Az ősi varázslat. Rávágtott egyet a pálcájával. Ugye eddig tudjuk azt, hogy a fószer meg a csaj látja az ősi mágiákat. És azt is tudjuk, hogy hogy a... Haló? Létrehozza az oszlopokat. A csajszi valamiért nagyon jól tudja varázsolni, átalakítani maga körül a virágot. Gonosz lesz a csaj. Fogadjunk. Meghalt a tesója a csajszinak, és most rosszul van a faterja. Persze, hogy ne! Szétvarázsolom neked a parfümödet, Spy. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? A csajszi segíteni akar a Fallinak. It's not enough. I want to take away his pain. Oké, ez valami nagyon durva ősi varázslat lesz ebből. To use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Azt magyarázza, hogy nagyon nehéz, vagy nem tudhatjuk, hogy milyen hátulütője lehet annak, hogy valakinek a lelkét varázsolja. It is not your pain to take. Most a csajszi megsértődött. Elnézek, erre mondom. Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? Ezt megint ugrottunk az időbe szerintem, ez ugyanaz a csajszi. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Szóval ugrottunk az időbe, és most már doktora Chelsea. Amúgy kicsit hasonlít Dr. Weasley-re. Another memory. Now to find a way out of here. Megyünk vissza a map chamberbe.
Amúgy írtózatosan jól néz ki a mapping chamber. Szóval már a második részét is felúlokkoltam, ahogy nézem. És ezzel megjött a következő fószerű. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Charles Rookwoodnak hívják a palit. I have, Professor. És meglepődött, hogy megcsináltuk az első triát. Láttalak. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Össze kell szednem Are you valamit. able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The Ja, most student arról has seen beszélgetnek, hogy traces of a powerful ugye a dark magic goblinok being wielded by goblin elkapták kind. a Dark Magic-et. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... That there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies, yes, sir. Before you go... Haló? Oké, tehát, hogy tanulnom kell, azt mondják. Megint. Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Na, megkaptunk még egy achievementet, mert találkoztunk a fószerrel. Amúgy szeretném nektek jelezni, srácok, hogy az achievement, hogy Hufflepuffosként eljuss ide a chamberbe, ahol voltunk, úristen ősz lett. 14%-ának van meg csak a játékosoknak. Tehát a legendásan jó 14-ben vagyok bent. Bármi mélem? Nem, nincs. Questek. Explore the tower. Ezt meg tudjuk tanulni. Mit? Oké. Most akkor nem tudok questet állítani? Vagy most már tudok questet állítani, mert már készek. Haló? Lehet, hogy már van elég pénzünk viszont megvenni a nagy izét. I've got spectacular news. The broom upgrade's ready.
stop by the shop when Let's you can. go. I hope you will come and see me about a pressing and highly confidential matter at your earliest convenience. I believe that we may be able to help each other. Quests. Let's go! Oké, ezt csináljuk meg először. Mindenek előtt. Egy pár másodperces jövök, srácok, mert lehet, hogy kész a kaja. Na. Na, jól tudod, húg. Ez azt jelenti, hogy te is benn vagy a menő Hufflepuffosok között is. Please see me after class once you have completed the tasks I've set for you. I would like to teach you Descendo, useful for pulling objects to the ground. I simply avoid it now. I'd waited. Mielőtt bármit csinálunk, megyünk megtanuljuk a Zalohomorét. És utána kiszedjük az összes Hufflepuffos tokent. Ez a terv. Hello again, Mr. Moon. Oh, I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker, at your service. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid I had a rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. From what I understand, the village was lucky you were there. In fact, my recent visit to Hogsmeade is the reason I was hoping to bump into you. I could use your help with something. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Ez is lett olyan. Mind humoring me for a moment? See if you can remove the moon from the statue. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed. Which, incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Ever since that fateful day in the village, those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. You see, that day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will, which takes the form of whatever scares you most. This one took the form of a demiguise.
A demiguise? Yes! Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. That is why I need your help in removing the statues. Why me? A couple of reasons, frankly. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening duties. I'd be glad to help you, Mr. Moon. Oh, I knew I could count on you. First, you know how to cast a disillusionment charm, correct? You'll want to do that before wandering the tower at night. Next, you'll notice that the door is locked. However will you get in? Alahomora, that's how. But what about curfew? Curfew? Oh, tosh. I sense you're a bit like me when I was your age. Oh, the school was my oyster. And I took advantage of it. Oh, everyone loved me for it. Oh, those were the days. Now, you'll find one statue in the prefect's bathroom and the other in the hospital wing. Good luck. Oh, and thank you. Várj egy pillanatot. Na, bocsi srácok. Space, space, F. Cut, jobb cut, backlet, space. Alahomora. Alahomora. That's me. What the heck? And... Oh, oké, láttam.
Azzal azt mozgattam, ezzel ezt. Most akkor lepattanta? Nem. Hello, Hamora. Ah. Oké. Rájöttem, hogyan működik ez. Well done! You're in. Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle, after all. Oh, I see. Viszont van itt bent egy izé. Akkor már gyakorlunk, hogy izé, nyitogassuk el. Good job! Köszi! Hogyha már tudod, hogy mit kell csinálni, akkor elég könnyű kinyitni ezeket. Még kell találnom valahol egy izét, tikeszt is. Lehet kulcsot, ugye? Ja, hogy ezek még van nagyobb szintűje is. De jó! Alig várom, hogy emiatt ne tudjam megcsinálni az izét. A küldetést. Ti nem várjátok, srácok? Mert feltételezem, a talent skillek közül nem tudom fejleszteni. Or. Dark Arts-ban biztos nincs. Stealth. Hát, vagy ez mi? Oké. Ezt akartam nyomni? De itt van bent mégiscsak egy... Ott már tudok sprintelni az izével. Láthatatlansággal. Az Asylum maszkot megkaptuk. Ott a cikesz is. Ó, de régen ullakoltam ilyeneket. És már nem is megy ennyire jól. Majdnem magamra borítottam a maradék levesemet, csak szólok. Megvan másodikra. Csuda jó lesz, remek. Örülök neki. Tudás lenne először mindent kilútolni és csak utána izélni? Gondolom téged nem lehet megkövetni, nem. Oké, szóval... Pók. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, meglepő módon a 8 a pók. 13. Akkor egy 0 kell. A rossz már a sima kérdőjel. Ja? És ez pedig 3 plusz 2. Az ugye 1, 2, ja. Az 5. Akkor 9 kell, az pedig a sokfejű hídre.
Easy. Nem tudom, hova lett az FPS-em, de nem nagyon van meg. Hello, Amora. Feltételezem, van annyira okos az izé, hogy észrevegye, amikor nyitva van a... Hogy is hívják. Ja, hogy becsukódott magam mögött az ajtót. De jó, magam mögé becsuktam az ajtót. Hello. Ezt nem tudom elvinni. Na de jó. Van sakkbábok is. Felé kell menni. Szét van sztájtelve a játék amúgy. Rather poorly, I'd say. Is that so? We're raising a generation of coddled cape flappers that can scarcely tell the difference between Aconite and Asphodel. Yes, well, it's still early. Perhaps they'll improve. You say that every year, Matilda. Ez egy level 3-as lak. Azt ott nem hiszem, hogy jól lakolni fogom. És van egy... Hol lehet a csikesz? Ott van. Folyosó végén egyenesen. Jemi! Éppen nagy sztájtelésekben vagyok. Azt menjél csak. Mi a helyzet, Émi? Jól aludtál? Hogy állunk ezzel a quest-tel? 12/16, az már 13/16 lesz. Nagyon kevés kell hozzá, srácok! Ah. Most fog repülni. De miért? Pont pislogtam! Na végre! Azt akartam nyomni? This must be the prefect's bathroom. Hello, homóra.
Mozgom. Hallott? Nem csak a monke. I'll hand him his hat. Or helm, I suppose. Anyway, I'm not afraid of getting my match in Professor Hector's class is superb. I don't think that's what that class is for. Why don't you get him alone? How dare you speak to a prefect that way? I'm a prefect too. Azért a collectible-eket, ha collectible-ek, az baj. Plenty of other perils and pitfalls to send them my way, though. Well, I suppose I should begin my rounds now. I suppose Professor Black knows best, but the students are terribly disappointed about Quidditch being cancelled. Huh. I had planned to bet a few galleons. Hufflepuff? Not Ravenclaw? I know when I see a winning bet, and Ravenclaw would not have been that. Not this year, anyway. I'm partial to Hufflepuff myself. What was that? What was what? I thought I heard something. Perhaps not. Anyway, I had high hopes for Hufflepuff. I was finally going to learn the Quidditch rules. Amy. It's a majestic sport. Encompasses the whole of the human condition. Oh, how's that? Well, all of the teamwork and flying about and the golden snitch. Rather a lot like life, isn't it? Oh, I suppose I should pay closer attention in the next match, if there ever is one. You should. Accio. Na srácok, most vagyok bajban. Bekapcsoltam valami random AI-t-nál. Mit néznek? We are in a quiet of pickle. Menjetek vissza beszélgetni, mit szóltak hozzá? Nem gondoltam volna, hogy egyszer Harry Potterben fogok start missionezni. Még a tanárnő után. Az mondjuk nagyon szomorú. Láttam a térképen megfordulni a nénit. De azt hiszem, hogy most már jók vagyunk. Most már Gucci-k vagyunk. Annyira nem vagyunk Gucci-k mégse. Hello? Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Oh goodness, you're as fearless as I'd hoped. An excellent start. Közben ott sétál meg a tanárnő It háttérben. may shed some light on who's behind all this. Of course, I
first suspected Peeves, he drove the previous caretaker, Rancorous Carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined, with your help, to discover the identity of my tormentor. It's definitely Segítsünk neki. intriguing. I'd like to help you solve this mystery. You, my friend, are a gentle person and a scholar, and I have something to offer in exchange for your assistance. Now, remember, the moons are only retrievable at night. Thus, I encourage you to use a disillusionment when necessary. How many statues are there to find? I don't know precisely, but I've spotted dozens. Seems they're everywhere I look. You have your work cut out for you, if you were to ever unravel their meaning. You mentioned offering something in exchange for my assistance. I did. Once you've brought me enough moons, I'll show you even more powerful forms of Alohomora. Not every lock is as easy to pick as the faculty towers. Na jó. Understood. I shall keep an eye out. I appreciate that. Oh, and I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. Most pedig megyünk szétlútolni mindent. Nem tudom, hol kezdjük, de elindulunk felfelé, aztán egy idő után csak meg lesz. Menjünk erre először. Revelio. Haló? Ez itt a főnök az irodája szerintem. Azért nem tudunk meg bemenni. Menjünk tovább felfelé akkor. Revelio. Hát csak szóljatok, hogyha láttok még szekrényt, még 3-at meg kell találnunk. Itt már voltam. Persze útközben mindent is összeszedünk, mert lassan meg lesznek a nótok is, amiket össze kell szedni. Na, még egy not. Let's go. Trophy room. Let's go. 30-ad megvan az 50-ben. Let's go, ezt tudom undokolni, mert... Alohoy Mori! Easy.
Nem tudom, hogy hol vagyok. De ott nagyon. Ez van egy csomó láda, ahogy látom. Revelio. Nem tudom, mi kell ide, de majd biztos kiderül. Ó, ez vezet a Headmasterhöz, de feltételezem, hogy nem tudok felmenni most a Headmasterhöz. Ó. Ezt akartam? Ezt. Aztán ezt, és aztán ezt. Ez a lépcső, valamelyik lépcsőnek az alján van. Revelio. Lumos. Megvan a pillangó. Hát csak fel kell vinni. ...37 az 50-ben, let's go! De elnyugodtam, hogy most izé kell. Bocsika, csak az összeértem valakinek. Revelio. Más nincs itt. Ó. Oh. Van itt egy óriási láda. Tudom, hogy kiszúrta a szememet, de... Nincsen inventory slotom! Ide viszont azért se fogunk visszajönni, szóval eladunk egy olcsó kesztyűt. Ide. Le kell menni majd reveal-elni a dolgokat. Oké, most már biztos, hogy el kell majd menni reveal-elni a dolgokat. Amúgy is most feljutottuk a legtetejére ennek a helynek. Aztán itt vagyunk a torony tetején. Szóval megyünk a Room of Secrets-be. Király? Szóval most... Akkor... Ez... Increase damage... Bombard... Ancient magic... Let's go! I guess... És meg volt egy... köpeny talán? Ja. Ancient magic meter fill rate, az tök jó. És ahogy látom, pont olyanak kinézett a köpenynek, amilyen köpenyem van. Mondjuk a kesztyűből. Van valami ízés? Ugrabuggeres... Crimson Quidditch Gloves. Nincsen ugrabugos kesztyűm. Persze, ízés van Harry Potter. Mi ez? Gonosz emberes.
Most tudom változtatni a kinézetét, de ez a 10-es végül a legjobb eddig. A kettőből. Ebből nincs semmit kihozni. A lovag király. Ennyi? Ennyi. Király! Király! Ó, tudom unlockolni a 2 és a 3-as alohomorét is, hát persze, hogy rohanunk oda. Viszont szerintem srácok, itt lelövöm a streamet, mert lassan mennem kell városba. Találunk itt egy mentést. Holnapi nap azzal kezdjük, vagy lehet, hogy ma este, bár szerintem ma ki streamel Max. Mert alapból úgy volt, hogy csütörtök, ugye Miha kampány. Hogwarts volt az utolsó mentés, szóval erre is rámentünk. Ugye ma nincsen Miha kampány. Szóval nem tudom, hogy mi van most. Akár elderingezhetünk is. Csak most már megint kezd tele lenni a gépem. Na, majd akkor megbeszéljük este, hogy mi legyen. Srácok, fiúk, lányok! Örültem, hogy néztetek. Találkozunk majd nem tudom mikor. Majd tolsz egy raidet valahova meg? Mondjuk most azért FPS hiányos a játék, mert itt le vagyok táltozva, ugye? Na mindegy. Ja. Majd talizunk. Csapass egy raidet valahova, akkor köszi meg.